Sziasztok gyerekek! Egy gyakran emlegetett témában írt valaki, és azt kérdezte, hogy miért a jó emberek halnak meg korábban vagy fiatalon, miért a jókat viszi el a jó Isten, és értetlenkedett, és szomorú volt, és úgy érezte, hogy igazságtalan a sors, hogyha olyan emberek, akik másokért éltek, önzetlenek voltak, békességesek voltak, segítettek a többieken, azok ugye betegeskednek és meghalnak, mit tudom én, 30-40-50 évesen, azok pedig, akik gonoszak, akik önzők, azok meg megérik a 80 évet, és esetleg még nincs is betegségük sem, és ez egy rettenetes dolog, és hát miért kell azoknak elmenni a világból, akik jók, és hát gyerekek, nagyon egyszerű a válasz, szó sincs itt semmiféle igazságtalanságról. Mindnyájan ismerjük azt a jogintézményt, hogy ugye ha valaki egy bizonyos időtartamra börtönbe kerül, akkor a börtönből ugye jó magaviselet esetén hamarabb lehet szabadulni, azt hiszem, hogy 1/3 szokták elengedni annak, akivel nincsen semmiféle probléma. Na most ugye a mi földi tartózkodásunk az nem büntetés, az tanító jelleggel, tapasztalatszerzés jelleggel van, de azért a szellem, a lélek testbeszorítottsága, ez a különleges üzemmód, ez azért a börtönhöz hasonlítható. Én is nagyon sok börtönös álmot láttam, és valóban nagyon élik a földi életre, az anyagba szorítottságra a börtön. Na most aki ezeket a viszonyokat, lázadozás és nyugtalanság és tombolás nélkül kibírja, az hamarabb szabadulhat. Tehát nincs ebben semmiféle különlegesség, és a legfőképpen nem igazságtalanság. Ez a tévhit, ez abból ered, hogy ugye azt hiszük, hogy jó itt a földön lenni, mert ugye hála Istennek azért megszokjuk és alkalmazkodunk az itteni körülményekhez. Na de hát ki az a csacsi ember, aki ragaszkodik mit tudom én, a zárka főnöki pozíciójához, amikor szabadulhat és szabadlábra mehet. Hát éppen ezért ehhez a földi élethez sem kell ragaszkodnunk, és nem szabad semmiképpen sajnálni, és nem szabad igazságtalannak tartani, hogyha valakinek hamarabb csöngetnek, és azt mondják, hogy szabadulás, le lehet tenni a ramruhát, és szabadlábra lehet kerülni. Sziasztok gyerekek, hello!